őket. Mert a dal is így szól. Matka lett a lábom, a bimbóból rósa. Sok-sok édes erdő, sok-sok boldog órával napokból a vízre. Fekete alapos, sarlófehérre, meg nem állíthatjuk az idő múlását, és ősz időben virág elfogadását. Bejöhet a téli, ami várat úrra, tudom, hogy szerelmét soha el nem múlhat, soha el nem múlhat. De jöhet a tél is, a virág lehullhat, csak a mi szeretetünk soha el nem múlhat. Ez a szeretet köt bennünket, nyugdíjasokat is egymástól. A kirándulások, az előadások, a szereplések nem engednek szomorkodni bennünket. Készülünk rájuk testileg, lelkileg. A nyugdíjasok kis csoportja ma is mindent megtett, hogy kellemesen töltessük el ezt a napot is. Rejtett tartalékok kerültek a felszínre, köszönjük a szépkorúak műsorát és a vele járó munkát. Köszönjük a tengerlőciek részvételét és műsorát. Szeretettel köszöntjük vendégeinket is. Fölöp János polgármester urat, Felcsi Elvirát. Dr. Mosonyi Árgyélet. Eredetőt a Művelődési Házban. Elég a fotósokat. Igen. És külön köszöntöm Valós Gábor, aki már nagyon jól ismer bennünket, és olyan sokszor húzta a tartalmat. Szeretnénk, ha mindenki kellemesen érezni magát. Ehhez járulnak a színpadon szereplő szép. Jó szórakozást és kellemes időtöltést kívánok mindenkinek.